Sziasztok! Gergő vagyok, MTB csoportban már páran ismerhettek. YouTube-on, Instagramon és TikTokon Kisvakon néven találhattok meg. És most szeretném véleményezni a Magura MT5-ös féket. Erről azt érdemes tudni, hogy ez egy viszonylag belépő szintű 4 dugattyús fék. Magura gyártja. Ennek már vannak viszonylagos újításai a régi típusú 4 dugattyús fékekhez képest. Karbonkompozitos fékkar, legtöbb helyen már torszcsavarral, illetve ebbe ugye nem rugós fékbetétek vannak, hanem ilyen mágneses rugózás van benne, ami egy pozitívum, viszont ami egy negatívum, az maga a fékbetétnek a hatékonysága, illetve a légtelenítés, amit összeszoptam ezzel a fékkel. Az egyik az, hogy ha most megnézzük, itt van ez a Clarks fék, ez egy teljesen Shimano kompatibilis, egyébként egy tök király kis 2 dugattyús fék, ami itt hátul található. Ezzel annyi dolgom volt, hogy mivel ez is egy feltöltött fék volt, hogy megnyitottam ugye a légtelenítő csavart, egyenesbe raktam töltsér, fogtam egy csavarhúzónak a gumis végét, megütögettem a féktestet, meg pár helyen a csövet, nyomtam párat a karon, le volt légtelenítve. Na, most ennél nem ez történt, ennél az történt, hogy a Topre Basic légtelenítő szettemnek kisebbek voltak a menetei, ezért vásárolnom kellett ugyanígy ettől a gyártótól olyan légtelenítő szettet, aminek több gyártónak a saját adaptere benne van, ugyanis ennek 1 vagy 2 számmal nagyobbak a menetei, ezáltal csak a saját Magura kialakítású bemenetekkel lehet használni, és nem elég simán töltsért belerakni, és ugye az előbb elmagyarázott módszer alapján légteleníteni, hanem alulról is meg kell nyitni, ugye nyilván ki kell venni előtte a fékbetéteket, alulról benyomni fecskendőt, olajjal töltve, ide akár egy fecskendőt vagy egy töltsért, és akkor át kellett nyomnom az egész rendszert, mert olyan levegős volt, mint a kurva élet. Jó, a következő problémával szembesültem, nyomatékkulccsal tekertem volna vissza, és akkor vettem észre egy igen komoly problémát, mégpedig, hogy épp hogy csak tekertem valamennyit rajta, de már elnyalódott a Torx foglalat rajta, ami hát eléggé felidegesített engem. Úgyhogy ezentúl az alján lévő szintén torxos csavarral fogom tudni majd használni, ami még egyelőre jó állapotban van, de hát ki tudja, hogy meddig. Mostanában egyébként volt egy-két paraélményem magával a bicóval kapcsolatban. Az egyik az, hogy én sűjsápi vagyok, nagyon szeretek lépcsőzni, és a Szőlős nyaralói vasútállomáson éppen az egyik meredekebb, sőt a legmeredekebb lépcsőn mentem lefele. Amikor leértem fletre, akkor egy iszonyatos csattanást hallottam, hát rögtön átnéztem a vázat meg mindent, sehol se találtam se felütés, se repedést. Valószínűleg egyébként a problémát az okozhatta, hogy már kisebb a nyomás a gumiba, ezáltal amikor leérkeztem, akkor a felnit is érte egy kisebb ütődés, de szerencsére semmilyen sérülést nem véltem rajta felfedezni. Ától cettig átnéztem az egész történetet. Most úgy néz ki egyébként, hogy ez a Magura fék ez be fog válni, viszont a fékbetétet azt nagyon hamar el fogom engedni. Fogok hozzávenni egy másik, ha lehet, akkor mágneses kialakítású fékbetétet, ugyanis hát nem vagyok vele elégedett.
Nagyon húznom kell a fékkart ahhoz, hogy viszonylag nagyobb fékerőt tudjon produkálni, illetve azért vannak, vannak ennél sokkal jobb technológiák is. Vagy egy fémes, vagy egy félfémes történetet bele fogok szerelni, aztán meglátjuk, hogy fog beválni a történet. Egyébként maga a tárcsa az teljesen rendben van, tehát azon sem véltem felfedezni olyan jellegű problémát, ami hátráltatná a fékerőt. Ugye A to Z 180-as tárcsát használok Magura adapterrel, illetve hátul is A to Z, ott viszont 160-as tárcsát használok. Ugye ott ISPM adapterrel, ugye ez egy elég régi váz, ez a Altrix Airburn. Volt egy másik eléggé para élményem, az pedig egy elbaszott manuálozás közben történt. Hát igen, itt gyakorlatilag túlkaptam a bicót, és estem vele egyet. Szerencsére a sisakat sokat megfogott rajta. Nyilván előbb-utóbb egy full face sisakot vennem kell majd, de eléggé jóféle ez a Bell márka. Úgyhogy hát most nagyjából ennyi. Jövőben nyilván szeretnék komolyabb videókat készíteni. Lesznek nyilván rájdolós videók is, de elsősorban informatív jellegű videókkal szeretnék készülni. Nyilván profin, intróval, outróval, zenékkel, vágásokkal. Ezt majd szépen ki kell tanulnom, hogy működik ez az egész történet. Szeretném a különböző szakágokat bemutatni, márkákat, magának az egész mountain bike-ozásnak, illetve akár szélesebb körben az egyéb biciklis szakágoknak a fejlődés történetét, hova halad maga a bringázás, honnan indult. Ezek a fejlesztések, amik jelenleg most uralkodók a piacon, ezek milyen hatással vannak az egész biciklis közösségre, biciklis társadalomra. Akár lehet itt gondolni az e-bike-ok szerepéről, vagy az újfajta Bovden, illetve vezeték nélküli technológiákról, akár itt gondolhatunk a váltásra is. És hát valószínűleg az első videóm az majd a Kónáról fog szólni. Nekem bár nem Kóna biciklim van, mint ahogy az látszik, de eléggé közel áll a szívemhez, és azért eléggé komoly kultúrája van Magyarországon a Kónának, mint olyannak. Ezt nyilván a legtöbben tudjátok. És az lesz az első ilyen nagyon-nagyon-nagyon komoly minőségi videó, ami elég sok időt fog igénybe venni. Úgyhogy most egyelőre ennyi. Meglátjuk, hogy majd ha kicserélem a betétet egy komolyabbra, akkor az mennyit fog dobni a történeten, illetve hát valószínűleg előbb-utóbb a fékkart is le kell cserélnem, mert hogyha már most az első légtalanításnál tönkrement rajta a torx foglalat, akkor valószínűleg az alsó se fogja sokáig bírni, bár lehet, hogy valami gyártási hibája van, nem tudom. De sokan mondták, hogy ahogy megvették a féket, már egyből cserélték rá XT fékkarra, majd kiderül, hogy mi lesz belőle. Egyelőre ennyi, aztán majd még később jelentkezem lehetőleg minél minőségibb videókkal. Sziasztok!